március 25. Indul a keltetés. Christopher is berakta a saját tojását. Most háromféle tojás lesz. Ez, ami nincs megírva, ez mind a Katié. Amin a V betű van, az a Vicáé. Amin a K betű van, a Vicáé az jó nagy. Amin a K betű van, ez a sor, ez is, ezek a picik, ez krédli tojás. Ezt az egyik ismerősömtől kaptam, úgyhogy azok krédli tojások. Elvileg mehet. Alszanak a tojások. Ott kezdődik a tojás. Na, mennek aludni, mi is? Na. Most már még egyszer nem köszönöm be. Nem fogjátok időrendi sorrendbe látni a dolgokat. Hol volt a biztoró? Mert hogy... Nem is tudom, hova rakjam, mert le vagyok merülve pulra. És... És valahova kéne rakjam. Mindjárt mondom. Tehát egy kicsit megpakolni, de nagyon nem akarok most semmivel foglalkozni, mert Christopher kint van az udvaron, és ezért nem viszont nem találom a diszforralom, ami érdekesen fel nem beáztam, de hát mindegy, akkor majd máshogy intézek magamnak kávét. Kinyitom az ablakot és hadszervezzem. Oleka. Először iszok egy kortot. Tegnap főztem húslevest. Vagy lehet, hogy tegnap előtt volt, nem tudom, mert nem ettem belőle. Tudom, mit főztem tegnap. Én azt is mondjam, úgyse látját. Mindegy. Pillanat, megölöm és jövök. Gyerekek, nem tudom, mennyi időm lesz egy kávéra, mert Christopher az utóbbi, hát nem is tudom, egy hét beborzasztó. Igen, most lesz egy hete. Úgyhogy nem hogy kávézni, nekem elpakolni, mint komolyan mondom, nem hiszitek el. Egész éjjel fel volt, olyan szarul az után megint most már egy hete, mint a dög. Úgyhogy hát most már csak elkészségére, mindjárt folyik az óra, akkor ide jön, és ő látja, hogy ülök, akkor már kelljek is föl, és vegyem őt föl, és... Mindegy, szóval, hogy... Most azért megpróbálok meginni egy ilyen kávécskát. Annyira nem nyugis, mint amilyen néha szokott lenni, de jaj, de azért jó. Tegnap volt egy, mindjárt megmutatom, csak veszem kitállat, és ha nem muszáj, nem álljuk fel, ott áll az úr, szóval mindjárt megmutatom is. De csak úgy, hogy ne látszódja, ott van, ő most így pont nem lát engem. Nézi, most a jégkorszakban vannak ilyen kis 5 perces jelenetek, és találtam egy ilyen, amikor a motkány, én mókusnak hívom, csak motkány, mindegy, amikor a motkány van egyedül, ő játsza az egész szerepet, a főszerepet, megjött. Megjött az úr. Hát igen, ennyi fért meg műsorunkba. Folyik az óra, egyfolytában folyik. Nem tudjuk, hogy van a zsebkendő. Hol van a zsebkendő? 3-4 esztendő. Esztendő. Elmúlik 1-2, a tempó rettentő. Le kell szívni.
nem eszik, nem iszik, semmit sem nem fogad el. Nem, most már egy hete. De szerencsére lement a lázunk, igaz? Úgyhogy már csak enni kéne végre, hogy akkor jobban tudjunk aludni. Igen, mondja szerelmem. Mondjad életem. Mit csinál a mókus? Viszi a mogyorot? Tudom, hogy mak és motkány. Kávé. Már múltkor azt is próbáltam, hogy legalább azt nem fogadnál. Mennék akkor maci kávé. Ne buríts már ki. Valaki fel... Engedd be a cicát. Clarence be akar jönni. Beengeded? Vagy Ceci? Kinyitod az ajtót a cicának? Hadd jöjjön. Engedd be, mert ott sír a ajtóba. Jaj, ó! Jaj, ó! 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 Jaj, letetszett esni. Engedd be, mondj gyere! Gyere, Claire! Az előbb itt kopogtál. Most nem akar bejönni? Mondd neki c-c-c. Gyere, cicója! Hát szia, gyönyörűm! Köszönjük, Christopher! Ott van neki cicája. Jézusom! Na, úgyhogy belekortyolok most. Most fogok belekortyolni. Ott egy ajutó az ablakban. Nem hozod ide? Tologat? Ott van autó az ablakba. Ott van, babám. Ott a ablak. Jaj, ez a, még hiába mutatsz neki, nem oda néz. Ott van az ablakba. Ott van, babám. Arra mutatok, hát ha oda néz. Ide tetted a kis... Így gondoltam, hogy ott van. Mi van, Clarence? Most ki akart menni? Tegnap főztem egy kis zöldséges bulgurt, majd megmutatom, ha nem felejtem el. Meg csibecombot sütöttem. Ezt a zacskósat, tudjátok, hogy ne kelljen már semmit se. Beledobáltam, beleszórtam. Küldj a csajoknak puszit. Küldesz nekik? Hát azt mondja most már. Küldesz nekik puszit? Küldesz? Nem küldesz? Na, úgyhogy hát ez van. Olyan gyors kajákat tudtam csinálni. Mondjuk tegnap a virág. Tegnap a virág volt a McDonald's-ba, és akkor hozott vacsira. Én be is zabáltam, de jó volt, Móni. Ettem egy Big Mac-et, egy csirkeburgert, egy krumplit, meg egy almás pitykét. Nagyon jó volt. Te egy cicit se kérsz, baba? Így dobozból. Nem? Anya, öntsön ide, mert erős a kávé. Meg kell kevernem. Hát igen, már anya is beteg. Anya meg iszna, jó? Nagyon jó. Az meg a húsira kell, képzeld el, hogy bele kell tenni az acskóba a húsit, és ezzel kötjük be a húsi. Ezt. Nem, nem tudsz meggyőzni, hogy adjam neked. Ebbe beletesszük az acskóba. És az acskót meg most a dobozkába, mert anyám trehány volt tényleg itt. Úgy dobáltam, gyerekek, én ilyen gyors főzés. Közben fürdött a gyerek, de közben ott szedtem szét a húst a kád mellett, nem a kádban, egész pontosan a mosdókagylóban, mert egyszerűen nem is tudom. Anya. Jó, ezt nem szabad, kérlek, jó? Tessék. Menj, vidd be a szobába, Clarence-szel menjetek be,
Azt majd veszek másikat, az se érdekel. Mennyi, vidd be a szobába, ott a csóki, vidd a cicát, tedd bele a zacskóba, és süsd meg. Jó? Kösd be jól. Engedd ki a cicát, mert most ki akar menni. Engedd ki neki az ajtót, vagy mit kell mondani. Imádja ezt a macskát, és hála Isten, a Clarence is szereti őt. Engedd már, hát ki akar menni? Engedd ki. Nyisd ki neki ajtót, hadd menjen, meg kell neki pisíni, vagy kakilni. Nyisd ki neki, babám, jó? Nyisd ki, hadd menjen ki a cica. Kuc, kuc. Nyisd ki neki a... Most látod, akkor meg is van sértődve. Hát, jó, kit érdekel, azt mondja. Hó, de jó. Komolyan mondom. És felviszem a csaptelepeket. Ma már azért abban a fürdőszobába szeretnék valahova eljutni, mert ez már... botrány, hogy nem fogunk soha. Aztán a boilerhez kell utána megvenni pár dolgot, és végre már lehetne ott fürdeni. Nem tudom, hogy kinek lehet ez a tapadó híd itt a faluba. Tudjátok, amire, amikor csempére akartok csempézni, oda rá kell tenni egy kis folyadékot, hogy engedd ki, mert nagyon kéri. Nagyon bunkom. Majd kiengedem akkor az ablakon. Kell neki pisilni. Gyerekek, olyan szép idő van, és meg is mutatom majd mindjárt nektek, hogy is. Hogy néz ki az udvar, és még fogunk rendezgetni, és most én majd nekiállok. Rezeg a szemem. Na, most jöjjön a meglepetés, mert ugyan én most már tudom, hogy mi volt az, mert már azt a jelentet már reggel korán felvettem. De... Nem szabad arra ráfeküdni, mert leképed a konvektort a helyéről. Miért vagy ilyen rohadt értetlen? Hát most már nem bírom idegileg, Móni. Hát ez egy nyugodt kávézásnak indult. Szarod tele, mi? Menjél ki a pipikhez, adjak cipőt rád, és kimész? Na, jó kés. Hát ezről beszéltem. Ki mondta, hogy gyere be? Eddig is kim voltál, Mónika. Adok egy hosszú ujjú fölsőt. Mindjárt pillanat, hozom a cipőt, zoknit, azt álljon a dercsét. Kifújtam neki egy tojást, mert most megint a kell, bocsánat, hogy így eltűntem, megint a keltetőt cseszteti, és ebből így semmi se lesz. Úgyhogy a keltető végül ti este még a szobában láttátok, most ide került Móni. Na gyere, menjél ki a pipikhez! Pucolj ki a francba, de most ha el vagy, kárhogy szóljak. Mész? Na gyere! Átvesszük a pólót,
Jaj. Na és volt egy ilyen cicás gyapjum, tudjátok, cicafejek, takaró, nagyon puha, és az én gépemben nem fér be, mert az enyém előtöltös, és egyik előtöltös gépembe se fér be, és a Kati meg felültöltös, és tegnap fölvittem, mondom, most már ki légy szíves, mert... És nem egészen így volt, hanem azt mondta, hogy ő elviszi, mielőtt elmegy dolgozni, és akkor kimossa. Hát itt hagyta, ő mondta, hogy vigyem oda, itt hagyta. Akkor fölmentem, fölvittem, begyűrtem a mosógépbe, de mivel én nem értek a mosógépéhez, nem tudtam elindítani, úgyhogy akkor a Karesz hazajött, azt mondtam neki, hogy indíts már, légy szíves. Hát azt mondja, és nincs, raktatok bele mosószert? Mondom, nem. Azt mondja, semmit nem raktatok bele, csak belegyűr. Hát mondom, én most minek rakjak addig bele, amíg izé. Indíts, de na mindegy, ezt kimosta, úgyhogy akkor haza is hoztam, amikor lejárt a mosógép. Most nézd valami mesét, azt se bánom múlni, csak hagyjon már kicsit békén, gyerekek. És akinek három van. Jó. Nem mondom, mert van, aki olyan szempontból szerencsésebb, hogy nem minden gyerek egyforma. Tehát Kati, a szerintem semmi bántás nélkül, ő meghalt volna, ha ilyen gyerekei vannak, mint a Christopher, vagy csak egy. Hát a Katinak a legnagyobb kínzás az életében, hogyha nem tud aludni. És hogy ő mellette nem lehet. Szóval, hogy ő rendesen elpusztult, hogy a Christopher az ő gyereke, azt szerintem azt ő is aláírja. Úgyhogy főleg így, hogy most már ráálltunk azért az éjszakai, mit tudom én, 3-4-szeres ébredésre, maximum 5, de az még tűrhető volt, mert ugye volt, hogy úgy ébredt föl a Christopher, hogy én még nem alszom. Tehát az annyira nem érint meg. Tehát nem azt mondom, hogy jó, mert nézegetek egy videót, vagy valami, hogy úgy akkor se tudok annyira lenyugodni, de amikor elalszom éppen, hogy is 15 perc múlva fölébred, hát az egy tragédia. De azt úgy, ahogy mondom. Úgyhogy igen. Most lehet, hogy kimegyünk, még nem tudjuk. Mert közben nézzük a mesét, néha elindulunk errefelé, aztán vissza, aztán megint ide. Mindig történik valami izgalmas a mesébe, és akkor vissza kell menni. Jaj, olyan szomjas is vagyok. Mi van velem? Virág mit írkál? Na, majd kint alizunk. Na, sziasztok! Vagyis hát nem kell köszönnöm igazából, mert már elkezdődött, de azért sziasztok! Ugye tegnap este, hogy elütettük a keltetni valókat, és most itt vagyunk, már nagyon közel a meglepetéshez, ami még számomra is meglepetés, és hát én nyilván már tudom, hogy körülbelül miről van szó, de még optikailag nem. És majd mindjárt meg is látjátok, hogy miről beszélek. Úgyhogy most gyorsan sietek haza, és majd lásd csodát. Na figyelj, nézd csak, mi van ebbe? Ide nézd. Oda nézd, ott van a pok-pok. Oda nézd. Mi van ott? Pok-pok. Vigyázz! Hogy tegyem ki őket? Ott jönnek a pok-pok. Vigyázz! Pok-pok! Hát sziasztok, pok-pok! Hát nézd, de édesek! Hát milyen aranyosak! Ha pok-pok! Kinyálod! Ezek már csipegetnek. Krédlik! Na mi van, babám? Mit szeretné? Mit csinál?
ki kell engedni a többi pipit. Gyere, megnézzük a toás. Ott a Beti. Ott a Lotó Beti. Na, mit szólnak majd a pupok? Ott van autó van ott. Beki. Krédli, kinyitjuk a pipiket? Hadd menjenek ezek is. Meg kell ketetetni. Na, ez volt a meglepike. Nyisd ki Pipinek ajtót. Gyere, hadd jöjjenek. Hadd jöjjenek a pipek. A Zoli. Zoli, menjél! Azt a félős kurva. Ez a Zoli a bolond. A Zoli a bolond. Olyan port csinál ide. Szűrjön. Na, gyere, adunk neki enni. Pipeknek, meg inni kell. Szia, Fenye, még te is megrémültél, mi? Ő a Zoli, ki meg is lehet. Menj már be! Szórunk egy kis csápot. Berogat már. Nézd, még azt fölül ide! Beki, gyere le a veteményesbő! Gyere ide! Beki! Bolondok ezek. De hányan vannak. Ezeknek is szórok oda egy kicsit, nem tudom, hogy ide lejönnek-e. Beki, vonulj vissza, mert most már elég volt a gyilkolászból. Kis krédlikék. Kikó meghajtsa a Zolit. Egyé. Beki. Aranyos pipik. Beki. Mész te a helyedre a veteményesemből. Beki kifele, mert levágok mindegy cukot. Elvegyülnek itt. Ott a pipike. Kicsi, várja. Legyen ilyen is. Háztáiba. Igaz, Kiko? Zoli meg ott van fenn, a nagyféle izé bátor kakas. Ez lesz a neve. Zoli a bátor kakas. Bátor Zoltán. Kérjük, várjuk önt a vájunál. Krédli pipikék. Ott jön Zoli a bátor kakas. Vagy az kéne legyen a neve, mint a kutyának. Bátor a félénk kutya. Mennek enni a többiekhöz. Menjetek is. Találjátok fel magatokat. Ezt mondja, mennyi finomság van itt. Még lehet megtámadják őket, nem? Az én tyúkom. Kis köcső. Azt mondja, ti minek jöttetek ide? Most azt kivárom, hogy mi lesz. Azt mondja, mi van? Máma, ki kell messzeljek gyorsan, kitakarítom a... Hol a lapát? El is lapátolom a szart. Gyorsan, lapátoljunk.
meg ide üt hozzám. Azt mondja, de ne simogass meg. Tanyasi videó. Jössz, Kiko? Úgy de szeretlek, te. Hozok lapátot. Gyorsan megmutatom nektek, azt is megmutatom pillanat. Virágos kertet szeretnék majd csinálni, most nem azt akartam megmutatni, hanem a virág. Milyen szépen kitakarította a kocsit. Most nem nyitom ki meg Krisztófer, akkor egyből azt hiszi, hogy megyünk. Ez itt a hátsó részleg. Ez itt első részleg. Ez ki is veszem, ezt én raktam már ide be. Oda föl csak. Nem megyünk most, igen, igen. Na, kávé mindjárt le is esik. Szóval így néz ki most itt a, amit mutogattam itt tegnap este. Pillanat, hát nem is tudom, hogy tartson. Így. Így néz ki a garázs melletti rész. Itt fog fölnőni ez a futórozs, és teljes mértékben szerintem nagyon szép lett. El lett terítve. Soha nem volt ilyen szép. Annyi, hogy ugye ezt kell majd valahova, ahol tudom, mondjuk ma már lehet tüzelni, úgyhogy lehet, hogy ezt elégetem. Ott is elagarom egyengetni. Na, Krisztófer is elegyengette az útját, mert el is esett. Nem tudom, meddig tudok még vlogolni, mert el fogok merülni. Eszigi meccse, de az ott van a kocsi tetején. Minden is itt van. Aztán nézzünk rá a Pipikre egy kicsit, mert... Jaj, de jó neki! Jaj, de jó! Jaj, gyerekek, semennyire nem volt el, semennyire. Bekit most bezártam ide. Na, mi van, Mónika? Jaj, víz, víz, víz! Nem hoztam vizet. Pillanat, hozok vizet. Na, nagyon szomjasak az asszonyok. Na, kicsit kérném az utat. Várjál már, hát. Állj már ki a tányérba, Mónika. Van nyugodva. Hol vannak a krédlieim? Ott vannak, néda beültek, azt mondják, mi beülünk. Na, sípírc. Ellögybüljük. Össze. Hát ti is kaptok belőle. Meg voltak ezek szomjazva. Csak így sikerült. Na, és akkor megpróbálom gyorsítva felvenni nektek a... Jaj, de édesek. Szóval ki akarom szedni a szart alóluk, az a lényeg. Hozok egy lapátot. Ha találok, bár lapátom az rengeteg van, úgyhogy csak meg kell találni, ugye? A kertészkedés, minden. Itt egy drót. Addig a... Ja, még veszem! Itt van egy. Nem is vettem észre, hogy veszegetem. Ez meg hajtja őket, ez a Kiko Bella. Na, végül is mindegy, mert úgyis gyorsítva ganyézunk.
Megnézzük a tojásokat. Mennek a kis... Különcködnek, mondjuk. Mi van? Most kaptatok kaját. Tojást tojtatok már? Jaj, de kis aranyosak. Ez az egyik tyúk, ez verte az egyik. Szerintem a kakas. Kis kakas. Hát nem sok tojás van, de kitakarítottam, ezt akartam megmutatni. Hogy csönben most tojhatnak, ha akarnak, ha takarjanak. Azon is gondolkoztam, mivel nem volt, szét volt nekik forgatva a fésze, nem toltak volna, hova ide. Hát nem igaz, hogy egy tojás volt ma, vagy kettő, vagy ilyesmi. Zoli, szép vagy, bazdmeg. Na, jaj, az egresem! Jó lesz ez, gyerekek. Jaj, de jó, és arra is növje. Itt meg ezzel mi van, szerintem? Az is nő, vagy rügyezik, vagy hát nem is tudom. Még nem annyira, de... Jó, zöld az. Nincs itt se. Ez a ribizli. Az lehet, hogy lassabban. Na és ezeket kéne még kinyírbálnom avval a izéval. Tudj, megmutatom mindjárt. Hú, gyerekek. Jaj, de szépek vagytok. Mondjuk a kakas az nem a legszebb, de... ...nak a taraja olyan furika. A dagadáncsos. Jaj, egyem is meg a testüket. Szundja, hol a faszba vagyunk? Nem tudom, hogy tudja, hogy oda kell tojni. Hát majd csak rájön. Toljatok, mert húsvétre rendeltek 80 tojást, meg még 40-et, meg öreg anyámnak kell még 20. Szóval 140-et. És ma még nem sokat tojtatok, az igaz. Ha? A kakas, ne a kakas üljön már be a tojófészekben. Ó, de beütöttem lábamat. Visszateszem, hát ha jön még a gyerek. Akkor izé, hadd örüljön, hogy talál egy tojós. Na, talált egyet annak is körül. Jó, gyerekek. Nem tudom, amúgy most tojtak valóban tényleg, hogy nem. Na, ezeket gyorsan ki kéne nyírgálni. Zoli, marad. Várjál, most közben ki kell gazdulni. Na. Hogy van le? Na és így. Anyádot. Mert ha ezeket nem vágjátok ki, akkor ez elveszi a rendes gyümölcsfától az energiát. Ezek a vadhajtások.
Aha. Még ezeket majd kinyírválom, ott sok van, de nem biztos, hogy ma, mert nem érzem úgy, hogy ma kéne. Na, de éljetek, ahogy tudtok, hónap még jövök. Arrivederci!